Mediterránum, és azon belül Olaszország számomra egyik legkedvesebb tartózkodási helyem. Nagyon sokszor voltam ott, szinte 40 éve járok vissza. Rómában több hónapot töltöttem, egyrészt mint ösztöndíjas, másrészt mint turista. Azon kívül pedig bejártam végig egész Milánótól le a Côte d'Azurig és a Velence környéki kisvárosokat. Sokat tartózkodtam Trevisóban, Bressában, úgyhogy nekem festő számára ez az Itália szellemisége és gyönyörűsége, szépsége nagyon fontos momentum az én festői munkásságomban. Ez az Itália, ez olyan része a Földnek, amit az Isten talán a legjobb kedvében teremthette annó. Nagyon érdekes ez az Itália, hogy ott a természetes szépség, tehát a természeti szépség és az épített környezet, amit az ember akár épületben, akár tájépítészetben, tehát ahogy ott átvarázsolt a tájat mondjuk egy szőlőműveléssel, vagy a szobrászat, ez mind-mind valahol egy szépségnek a évezredes megnyilvánulása. Egy olyan létra van abban a latin emberben, aminek a Földön van az egyik vége, és a másik vége pedig ugye a valóságon túli világ felé mutat. Egy latin ember az valahol mindig a Földön volt, az Földön általában, de igyekezett egy picit elszakadni is tőle, mert az ember mindig kíváncsi egy picit, hogy mi van a Földön túl. És ez számomra ez a fajta habitus, ez a fajta létezés és gondolkozás, ez igen-igen közel áll az én festői és alkotói munkásságomhoz. A helyszín az nagyon fontos számomra, az, hogy hol vagyok, mert ez meghatározza az érzéseimet. Ami megfog ugye a víz és a hegyek és a flóra, a növényzet, ez ami összességében talán a Garda tónak egy nagy varázsa, ereje. Valóban talán most először láttam ezt a kis öblöcskét ezzel a nagyon bájos, bőbájos, erkélyes hotelekkel, házakkal, de ugyanakkor ezekről már volt némi élményem, tehát nem először láttam úgy általában ezt a mediterrán világot, tehát van egy tudott, hátsó, elraktározott élményanyagom. Most, hogy persze ezt a nagyon aranyos és tündéri kis öblöcskét, zugot itt megláttam, és a fények, és éppen egy ilyen kicsit a szeptemberben vagyunk, vagy október vége fele vagyunk, amikor már egy picit színesednek itt a itteni fák lombjai, és egyáltalán ez a fényjáték, ami itt megfogja az embert, ez valahogy az embernek a szívét, lelkét, és hát persze a tudatát is meghatározva adja azt az ihletet, azt az erőt, hogy ezt megrajzoljam, majd aztán megfessem. A vázlatokat sűrítve egy képét gyúrom össze, ami hát bizonyos alkatrészek, bizonyos momentumokat festem meg, és ebből készül el az egy kép. Hát ez maga a téma választja, de még egyszer olyan nincs, hogy mondjuk egy utcarészletet, vagy egy építészeti valamilyen momentumot egy az egyben megfessek, mert ez valahogy úgy az én habitusomhoz nem ez áll közel, hanem valahogy egy sűrítményt, a látvány sűrítményét igyekszem megfesteni. Ezek a vázlatok már úgy készülnek, hogy egy tudatosan ebből valamikor egy képet fogok festeni, mert igazán ez inspirál, mert csak úgy magáért, hogy vázlatot készítek, hát ez úgy kevésbé volna
üdvös számomra, tehát van egy elhatározás, amikor leülök, hogy igen, ebből majd egy kép fog születni. Persze, hát nem valószínűleg mindeniből egy remek mű áll elő később, de a szándék az, aztán persze, hogy mennyire volt erős ez az élményanyag, amikor én azt a kis vázlatot készítettem, ez nagyon fontos, hogy ezek a vázlatok valóban élményileg, ezek nagyon erősen égessenek be az ember érzelmi világába, és ez megtörtént, ez az erős feszültséggel teli érzés, akkor ebből bizonyára egy jó munka fog születni. Általában én nem vagyok olyan kisméreteknek a festője, ugyanis az én gesztusaim, az én ecsetjárásom az valahol egy kicsit, ha nem is az óriás méreteket kell elképzelni, de olyan 1 négyzetméter körüli képeket kell gondolni. Nem az a habitusom, hogy én kis képeket fessek. A nagyobbakat meg hát ott meg a praktikum, meg hát egyéb gondok miatt mondjuk az ember nem gondol hatalmas méretekre, persze ilyen vászonképeknél. A vázlatoknak a élmény anyagát elraktározva, és ezekre visszagondolva jönnek elő ezek a színek. Na most a szín ez persze olyan, hogy az ember elindul egy színnel, akkor ahhoz már következik társul egy olyan szín, és egy olyan színharmónia épül ebből ki, ami már meghatározza a képnek a végső szín hangját. És persze ezek változhatnak, nem biztos, hogy most itt sárgával elindultam, és akkor ez nem lehetne esetleg később valami más, csak van egy érzelmi és egy szellemi ökonómia, ami arra irányul, hogy az ember nem változtathatja meg csak úgy olyan egyszerűen az első ötletét, gondolatát, hogyha volt egy erős elhatározás, színelhatározás, amivel elindult, akkor az konzekvensen az ő szín nyelvtana szerint, hogy úgy mondjam, következik belőle a többi mondat, a többi szín variáció. Én, hogyha magamat kellene valamiképpen, mint festőnek ezt elmondani, annyit tudnék, hogy alapjában számomra egy erős expresszivitással dolgozom, és persze az expresszivitás mellett kellő intellektussal, ami azt jelenti, hogy nem szertelen, tehát hogy vannak határai ennek az expressziónak, ami hát persze ez minden expresszív festőnél kinél mekkora, az már megint egy egyéni adottság, de nálam azért ezek behatárolóak. Ez a mediterrán világ, ezen belül az érzékenység, a szellemiség, amit egy rokon szellemű alkat, mint én is, egy festő számára nagyon-nagyon fontos, és én ebbe fürdök, ebben érzem igazán jól magam. Az persze lehet idehaza is, egy mediterrán táj, valahol a Balaton felvidék körül, és itt találok némi rokonságot ezzel az olasz táj és a magyar Pannonvidékkel. The number you have dialed is not in service at this time.